Abszolút rendben van. Azt szeretném kérni, minden nagyon jó, hogy tudnád a levegőt elmélet kicsit följebb venni, mert nagyon jó a pozíció, de úgy éppen ott van abba a jóban, nagyon szép színű, hogy ez a maszkos érzet fönt legyen. Előről? Igen, igen. Megmutatta azt, mert nagyon jó, bravo, hogy azt csinálod fönt, technikailag, amit lent kéne, és azt csinálod lent, amit fönt kéne. Tehát lent túlnyitott és pici levegő szökik, fönt meg túlfeszes és túl fönn van. Tehát azt a nyitást, amit lent leladítani szoktál, azt kéne a hára majd fönt. Tehát hogy tudjuk azt kivenni, mert te most már nagyon jó képbe vagy, hogy tudjuk-e azt csinálni, hogy amikor a lenti szakaszt énekled, azt kell érezned, hogy egy oktával följebb vagyok, és amikor a magasságot, akkor azt meg, hogy lent vagyok. Nyugodtan megállhatsz frázisonként, és átgondolhatod. Próbáljuk meg ezt, jó? Tehát most egy oktával följebb vagyok. Még? Igen. Ahogy jövünk lefele, megyünk fölfele. De hogy előről jövünk. Igen, igen, igen. Ez a régen, ez már kiesik is az ebekén, és hátul vagy, tehát várjál, most nagyon szemét leszek. Bocsánat, most azt nem tudjátok róla, hogy én általában ilyen fitnessbe szoktam vetni a dologba. Most nem biztos, hogy sikerül, csak egy ötlet volt, csak hogy azt mondja, és akkor itt van a pofába, jó? Tehát próbáld meg ukolásból föltolni magadat, nyugodtan kapaszkodhatsz, jó? Ha lehet, hogy majd itt... Persze, mert azért szép, nekem kellett. De érezned kell, hogy egyszerűen, mint hogy egy expandert húznál föl a középlágira. Mert a középláge szét van nyílva, és nem akarjuk. Szuper! És akkor meg visszamehet. De viszont amikor leálltál, akkor közel sem volt alatta akkora fizikai erő, és nem tudod kifeszülni a hangszalat. Érted? Még egyszer megcsináljuk, hogy megpróbálom mutogatni neked, hogy mit csináljak. Jó? Hogyha fáj ez az árva szíved, most próbáljunk, minden fantasztikus volt. Nem tudom, hogy éreztél-e valami különbséget, amikor lassú googolásból jöttél föl, hogy mennyire tónusban maradt a hang. Hát éreztem, hogy igen, hogy hú. Na, most akkor csak ezt a hogyha fáj ez az árva szív, árvány szó vagy ív, ezt most megpróbáljuk azzal a gégeállással elénekelni, ahogy elkezdtél nekem skálázni. Nem tudom, hogy emlékszel. Jó? Tehát, hogy ezt próbáljuk, hogyha fáj ez az árva szív, és ott vagyunk a legnagyobb nyitásban. Én büszkével mondom, nem? Szóval, büszkével.
marha nehéz. Mit csinálsz magadon? Hogy én már azt kaptam, amikor, hogy árva szíva, sokkal kellemesebb, de legyen büszke. Ennyi még... Jó, van, nagyon jó. Jó, megpróbálod felidézni magadban azt a gégeállást, ugye a hogyha az még itt van, de azt a belső lefele nyitást te próbálod magadban? Te fölfele mész. Ott van a hely. Most nem mutatom meg, mert holnap előadásom van. Tehát nem fölfelé megyünk, hanem megvan a pozíciónk, és megyünk szépen hátra le, mint amit ezt te nagyon jól tudod csinálni, csak lent csinálod, és nem föl. Jó? Figyelj, megpróbálod nekem árva szír, és csinálj egy ilyen mozdulatot, bocsánat mindenkinek, ez nem annyira. Így a füledre, így errefele mutassál, hogy nehogy följöjjön a gég. Jó? Az a bajok, hogy amikor elkezded a hogyhát, már fullnyitáson vagy, és akkor hova fog lemenni a teteje? Tehát azt egy kicsit delikátabban oda kéne csippenteni ide a csengésbe, és utána szépen lemenni. Leválasztjuk, mert ez önmagában marha nehéz. Azt kéne csinálni, hogy az árva szívnél, ugye itt vagyunk, és próbáld ezt az egészet így lehozni, ezt a csengést. Úgy crescendáljál, hogy ne fölfelé told a gégédet, ahogy crescendálni akarsz, hanem még egy kicsit elfele, jó? Az az áloga, hogyha fönt kezded. Tudod? Mert nem tudsz lemenni. Tehát ha lent kezded, abból föl fog ugrani a gégét. Pozícióra. Ez a büszke szín, tudom, hogy magas rendű, de nyugodtan, ahogy te azt marha jól le tudod vinni a gégédet. Íre gondolok, de igazából átnyitok. Tehát a szöveg az itt másodrendű, a hang szépsége a fontos, jó? És nem a hangerőre vagyok kíváncsi, hanem arra, hogy le tud-e menni abba a pillanatban a gégé, és ott is marad. Nem. Jó? Pozíció. És a bandátra föl. Pont ellenkező irányba, tehát a band föl van, és utána a le. Magyar ember. Úgy teszel, mint akinek fönn van a pozíciója, de a gégéd a maximális mélységben van, akkor szegény hova fog menni? Tehát a magyar ember is kis pütyükkel, kis elő van föl, a szabad a bandátra adunk, jó? Akkor csak kis ilyet csináljál rá, és nagyon szeretném, ha de jó is lennél. Kálasz le. És akkor azt mondja, hogy eljön az idő, hogy tehát görgeted, és közben azt érzed, hogy egyszerűen a gégéd ki besimul. Ez így föl van. Az. Nagyon jó. De jó is lenne szerelmes lenni, egy édes vagyok, utánom menni.
forduljon meg. Mert ugye úgy van ez a szám, hogy de jó is, ott egyszerűen csellózni kell, tehát azt nem lehet csak úgy másodlagosan odavenni. Ott azt a bőséget, amit csináltál, azt együtt kell, hogy itt is van, és hátul maximális nyitásban vagy. De jó is lenne. Szuper, nagyon jó. A de jó is lenne, de a lenne az hol volt, sehol. Azt próbáld ide fölrakni akkor. De jó is lenne, szerelmes lenni. És a nyelv az egyszer irányít. Az de jó is, az nyelv alatt van lenne, szerelmes lenni. És az meg fönt van. Próbáld ezt a két területet elszeparálni. Ez borzasztó fontos, hogy hallatszódjon, mert ha itt nem hallatszik egy primadonna, akkor meglette a fele. De jó is lenne. Nem nyitod, nem rakod ki. A de jó is hangosabb. Lenne. Ez az. Azaz. Ez a aha élmény a legjobb dolog a világon. De Nem. Ez igazából nem lenyomos kézede, hanem hogy van egy extra, hogy de jó is. Hogy legyen egy ilyen irányú húzás a testedben. de jó is lenne. Szerelmes lenni. Egy édes vágyra utána menni. Nagyon jó, de megint az van, hogy ilyenkor át kell gondolnod az egész. Az egy édes, az szét volt engedve, és a utána menni már éles volt. Igen. Azt szeretném mondani, hogy Marhajós nem akarlak többet fárasztani, hogy az összes dolgot át kéne gondolnod, hogy pozícióilag ezek a magas területek szabadabbak legyenek, jó a pozícionál, de szabad, a legmélyes sokkal csellósabb, és a közepe pedig egy darabig itt legyen fénybe, akár guggolásból felállva, és akkor lesz kiegyenlített. Jó? Jó. Jó. Köszönöm De szépen. gratulálok hozzá. Köszönöm. Nem tehetek arról, kérem, hogy ilyen a vérem, hogy ilyen a vérem. És hogyha, mert nagyon vicces lenne, hogy most a saját klasszikus, lehet, hogy ki fogjuk vágni, de most megpróbálom elénekelni. Nem tehetek arról, kérem, hogy ilyen a vérem, hogy ilyen a vérem. De nekem is nem egy alsóba, hogy